Köszöntök mindenkit, folytatódnak a felkészülési mérkőzések, és ezúttal egy Ausztria-Algéria mérkőzést mutatunk meg. Az osztrákok is megtartják a főpróbát, és ezt azért is közvetítjük, mivel ugyebár Ausztria egy csoportban van a magyar válogatottal, tehát mi is fogunk majd az osztrákokkal játszani. Ausztria pedig egy afrikai csapatot választott ellenfélnek, Algéria ellen lép pályára az osztrák válogatott. Algéria ugye nem volt ott nálunk az Afrika Kupa idei tornáján, ugye ott 8 csapat vett részt. Most viszont láthatjuk őket egy felkészülési meccsen az osztrákok ellen, ahogy műszak után jöhet a mérkőzés. Imént van az osztrák kezdő, Schlager a kapuban, Ulmer, Hintereggel, Dragovic és Leiner a védelemben, Leimer, Baumgartlinger a középpályán, előttük Alaba, Zabitzer, Lazaro, elő pedig Arnautovic az osztrák válogatottban. Nem kizárt, hogy ezzel a kezdővel lépnek pályára majd ellenünk. És ami Algériát illeti, Najib véd, Hakim Gulam Mandi a védelemben, és közben már kezdődik is a mérkőzés, úgyhogy figyeljük a találkozót. Ausztria-Algéria, tehát zöldben az algériai válogatott, és piros-fehérben pedig Ausztria ezen a mérkőzésen. A felkészülési találkozók közül Bent Alaba, aki rögtön labdát szerez, és indítja ott Delortot, és Delortot hagyja Hintereggert, és meg is szerzi a vezetést Algériának. A negyedik percben már is megvan a vendégvezetés, Delort a gólszerző. Na hát egyelőre sokként érheti Ausztriát, vezet Algéria. Na itt van még egyszer, itt egy indítás, ott van Hintereggert, beáll elé, de Delort valahogy ellövi ott. És nagyon fontos, nagyon erős, nagyon jó lövés volt, Schlager nem ért le. A negyedik percben már is vezet Algéria Ausztria ellen. Hát nem ilyen kezdésre álmodtak az osztrákok, de lehet, hogy még az algériaiak sem gondolták volna. Ben Nasser szerez labdát. Ben Nasser, remek labda Delortnak. És itt lett az újabb gólhelyzet. Delort. Delort lő, ott a második. 2-0 Algériának a 8. percben. Hát bekezdenek az afrikaiak, Delort duplázni tud. 0-2. És azért az osztrák védelem az korán sincs a helyzet magaslatán ezekben a pillanatokban. Itt van Ben Nasser labdát csen, és ott bőven be tudja indítani Delortot. Lemaradnak Delortról, és aztán higgadtan elteszi ott Schlager mellett. Még le is passzolta volna a kárdát. Meg volt neki a lehetősége arra, hogy a 8. percben már 2 gólnál járjon, és még így is tett. 2 gólos Delort, Ausztria-Algéria 0-2. Alaba! És innen lesz nagyon nehéz felállnia majd Ausztriának. Benrahma szerzi meg közben. Delort. Delort. Újabb helyzet lehet. Visszagurítás. Benrahma. Még egyel tovább. Márez megpattan gól. 3-0. 13. perc. Márez is gólt szerez. Algéria gyakorlatilag, azt nem mondom, hogy eldönti a meccset, mert nagyon az elején vagyunk, de óriási villámrajtot vesz Bécsben. 3-0 Algériának. Itt van Delort, elindul, itt Benrahma lekészíti, már ez ellövi, és ott valahogy a védő meg Schlager között befér a labda. Ausztria-Algéria 0-3, és a 13. percben vagyunk még csak. Dragovic. Hát bízunk benne, hogy azért Ausztria majd az Európa-bajnokságon is ennyire engedi majd a gólokat, és akkor ott azért nagy esélyünk lehet a győzelemre, Delort. Ben Nasser. Megindul Ben Nasser, ott hagyja a védőket. Ben Nasser a 16-oson belül visszateszi. Ott van még Bent Alaba, rálövi gól. 0-4.
Hát amit az algériaiak ma kapura lőnek, abból minden tényleg bemegy. 4-0, 19. perc. És hol van még a vége? Nabil Bentaleb is gólt szerez. Óriási algériai öröm. De hát nem csoda. És hát innen azért nagyon nehéz azt elképzelni, hogy Ausztria felálljon, pedig még van hátra 70 perc. Itt kapja meg Bentaleb, rálövi 16-ról, és ezt sem tudja védeni Schlager. Teljes sok. Kevesebb, mint 20 perc alatt Ausztria 4 gólt kap Algéria ellen. 0-4. Hát láttunk már olyat, hogy rossz főpróba, de ez már nem a rossz, hanem a tragikus kategória osztrák oldalon. Alaba. Hát Algéria nem készül semmire, mert sem az olimpián nem lesznek ott az algériak, az Afrika kupán sem voltak ott, azt már megrendezték ide januárban nálunk. Najib. Azért itt asszisztálnak ahhoz, hogy ha ők már nem készülnek semmire, akkor ezen a meccsen kihozzák magukból a maxot. Már ez, vagy lehet, hogy még annál többet is. Bentaleb szerzi meg Lainertől, teljesen szétestek az osztrákok, de hát ez mondjuk valamilyen szinten érthető. A Dragovic. Ez az egy hiba az elején, és az a gól a negyedik percben az sok mindent meghatározott. És utána futószalagon jöttek az algériai lövések, és mindegyikből gól lett. Delors sarokkal, Benrahma. Na lesz a lövés, meg lesz a vagy abból is gól. Benrahma. Már vele egy kicsit. Benrahma Benassernek. Benasser lövi rá! És ezt véd is Schlager. Ebből már nem lett gól. Arnautovic. Mert Zabitzer. Nem is volt még a meccsen osztrák helyzet. Zabitzer egyelőre nem is lesz. Mandiért hátra. Oha, Mandi, mit csinál? Kapufa! Egy önkapufát vét Algéria. Ez volt Ausztria egyetlen helyzete a meccsen. Ez is sokat elmond. Arnautovic. Arnautovicot felrúgják. Benasser szabadrúgás Ausztriának. Ez egy lehetőség a szépítésre. És hogyha ezt kapura lövik az osztrákok, akkor meg lesz az első lövésük is a mérkőzésen. Na nézzük. Alaba lövi. Oj, de nagy gól! Az első góljuk is megvan. Alaba szépít. 1-4. 38. perc. Zárkóznak az osztrákok. Alaba bomba szabadrúgás góljával 4-1. Hát ez kegyetlenül bevart onnan David Alaba. Rúgtak az algériaiak egy önkapufát, aztán utána most jött ez a szabadrúgás, ebből meg gólt lőnek az osztrákok, az első lövésükből ők is. 4-1. Rugott gól nélkül nem marad azért a mai meccsen Ausztria. Meg már láttunk az első fél időben 5 gólt. Arnautovic. Baumgartlinger. Lainer. Már egyszer szerezte meg tőle a labdát, Delornak nem jó, Baumgartlinger. Dragovic. Lainer. Arnautovic, Zabitzer. Zabitzer lő messziről, nagy védés Nagyuktól. A 44. percben kis ilyen szépített Ausztria megint, és feljött két gólra. Na nézzük Alaba szögletét a 44. percben. Ez hogy sikerül? Hát nem a legjobban, legalábbis a fejes nem a legjobban. Szöglettel nem volt nagy probléma. Necsid. És a távoli kísérlet Maresztől, szógya Schlager, 3 perc lesz majd a ráadás. Lazaro. Lainer. És itt a vége az első félidőnek. Ausztria-Algéria 1-4. Sokkolta az első 20 percben Algéria-Ausztriát, hamarosan jövünk a folytat. Amit Algéria elkezdett, tehát itt a második félidőben, Ausztria-Algéria 1-4, innen folytatódik tehát a mérkőzés. Lezáró. Rögtön labdát szereznek az osztrákok. Arnautovic, az jó lehet. Arnautovic megy kapura. Az gólhelyzet. Arnautovic leteszi. Jön Alaba, és kivédi Najib. Még egy lövés, az mellé megy. Óriási osztrák helyzettel indul a második félidő. Nincsen 4-2. Itt véd nagyot Najib. Jön Alaba, de nem tudja berúgni, és a kipattanónál meg a kapucson találta ez a Zabitzer. Pedig ez óriási lehetőség volt a második gólra Ausztria részéről. Interegger fejelte le Bentaleb. Mandi. Gulam. Gulam eltalálta saját emberét, de visszapattan hozzá. Unas. És ez kint van. Hát most van, kint dobhat majd. Gulam. Benasser. Ez a Hakimnak. Hakimot azonban szereli Lazaro.
Lezáró mehet el. Gulamot is ott hagyja, lezáró. Most küldi középre, ott egy csuka fejés, de nem talált el a lába. Atal. Benrahma. Unes. Leimer vette üldözőbe, az úgy szabadrúgás bizony. Nem más végzi el, mint Mahrez. Leimer kapta a sárgát, 61. perc, Mahrez szabadrúgása. Jól csavarodik, Delors egy ollózó mozdulat. Fölé. Hát nem akármilyen góllal szerezhette volna meg a mester hármasát Andy Delors. Lezáró. Arnautovic vissza lezárónak. Zabitzer. Alaba. Rálövi. Mellé. Veszélyesek ezek Alabának a kísérletei. Nem tudott betalálni ebből a helyzetből sem David Alaba. Najib. Zabitzer. Lezáró mehet. Hakimot rajta. Lezáró. Arnautovic középen, lezáró vissza, Zabitzernek lövésre. Eltalált egy embert a Zabitzer, nincs gól. Ulmer. Alaba sarokkal, Zabitzer. És ott beindítja Arnautovicot, ez még jó lehet. Arnautovic visszacsel. Arnautovic még nem talál lövőhelyzetet. Arnautovic inkább egy paszt, Alaba. Még mindig ott van Alaba. Na mi lesz belőle? Hát annyi, hogy elveszíti Alaba, és Atal így el tudja rúgni. Nem lőttek az osztrákok. Leimer. Lezárói a labda. Külsővel Zabitzer lefejeli lezárónak vissza, lezáró elindul, és aztán belelövő is az emberbe. És Hakim, így végül szerintem kirúgás lesz, mert lehet, hogy Arnautovic blokkolt bele, és róla ment ki a labda. Nem, algériai játékosról, úgyhogy egy szögetet kap Ausztria, Alaba. És Arnautovic fejjel is, Rudi Nagyib. Hát helyzet, hát helyzet volt az is. De nem akar megszületni az osztrákok második góljával, lezáró indul el. Lezáró lőhet, Nagyib! Ezt is kifogja. Atal. Hát azért azt mondja, 20. percben már 4-4 járt Algéria után, azért visszavettek az afrikaiak, de hát azért Ausztriánál a védekezés meg a helyzet kihasználás sem volt a legmagasabb szinten a mai meccsen, finoman szólva. Alaba. Alaba belevezeti az emberbe, Mandy. Büntetőt akarnak az osztrák szurkolók, de nem kap Ausztria ezért. Benasser. Delors. Benrahma. Ulmert szerzi meg. Leimer. Azon a labának, Ulmer. És most adja be, ott a helyzet! Arnautovic sem találja el. És most meg beintik a lest. Mert hogy Arnautovic le sem volt eleve. Feguli jön majd a pályáról, Benrahmát váltja, cserél Algéria. A 89. percben. Najib pedig elvégezheti az algériai kirúgást. Delors nagy győzelmet aratt Algéria Ausztriában. Az osztrákok meg majd levonják a tanulságokat, miközben még hintereggerezett labdát szerezze. Nézzük ezt a 4-2. Arnautovic, Zabitzer, Leimer kapja egy szép akció. Leimer, hát mit csinált vele? Valószínűleg ez volt az utolsó helyzet a mérkőzésen. Ausztria tehát nagyverést kap a főpróbán. Hazai pályán a következő meccs Ausztriának majd ugye már az Európa-bajnoksággal lesz. És hát majd meglátjuk, hogy ellenünk milyen eredményt él el Ausztria. Neked az Európa-bajnokságon is, de nem túl jók az előjelek. Ausztria-Algéria 1-4.